fel soha, aki ott volt. Tova tűnt pillanat, örökre így marad. A szabadság betűin fehér barikád épül. Diadalt marad, ez az igaz szó. Én ezt adom neked, örök emlékül. Pillanat, örökre így marad. Hazámat védem és megjelent, nincs más. Csak egy cél, hogy azt az ászlót. Nekem kell majd végre kiemelni a kezemből. Ez elindul, a kezemből indul. Tova tűnt pillanat, örökre így marad. A szabadság betűjön, fehér barikád épül. Diadalt marad, ez az igaz szó. Én ezt adom neked, örök emlékül. Tova tűnt pillanat, örökre így marad. Hazámat védem és megjelent, nincs más. Csak egy cél, hogy azt a zászlót. Nekem kell majd megeri emelni a kezemből. Ez elindul, a kezemből indul. Megkérem a kirekesztés ellen harcolókat, hogy tegyenek végre a magyarok kirekesztése ellen, a magyar bűnök ellen, a magyar verések ellen, és haladéktalanul vizsgáltassák ki, hogy mi történt 2006 őszén. Például milyen alapon taposták meg a rendőrök a magyar zászlót, a nemzeti jelképeinket. Miért mondták, hogy rohadt magyarok, a magyar nemzethez tartozása miatt hogy mertek kirekeszteni és bántalmazni ennyi embert. Tova tűnt pillanat, örökre így marad. Hazámat védem és megjelent, nincs más. Csak egy cél, hogy azt a zászlót. Nekem kell majd megeri emelni a kezemből. Ez elindul, a kezemből indul. Tova tűnt pillanat, örökre így marad. Hazámat védem és megjelent, nincs más. Csak egy cél, hogy azt a zászlót. Nekem kell majd megeri emelni a kezemből. Ez elindul,